Gyerekkoromban a televízióban hétfőnként nem volt műsor, és ez nagyon bosszantó volt. De aztán találtam egy másik alternatívát. Volt hétfőnként a rádióban színházi közvetítés. Másrészt a cimboráimmal a reggeltől estig való szaladgálás a mezőn, és közben persze a Vinettu játékok. Mindenki Vinettu akart lenni. Tényleg cigány, nem cigány, teljesen mindegy. És Somogyváron nőttem föl, ahol a gyerekek körében nem volt túl erős az ilyen kirekesztés. Tehát, hogy nem cigányoztuk egymást, meg nem parasztoztuk egymást. Vinettu játékok és a színház együttesen kialakítottak bennem egy dramaturgiában való gondolkodást. Színházi dramaturgiáról beszélek. És aztán, amikor meghallgattam a közvetítéseket, akkor azt másnap vagy a barátaimmal, vagy fadarabkákkal, meg kavicsokkal, játékaim nem voltak, tehát már olyan játék, amiket így a gyerekek így szoktak kapni ajándékban, meg erre-arra, akkor lemodelleztem. És igazából az történt, hogy rendeztem. Jelentkeztem a Kaposvári Toldi Gimnáziumba, ott volt drámapedagógia, francia szak, és akkor én ott kezdtem. Annyira akartam oda menni, hogy így megszereztem az igazgatónak a telefonszámát, az otthonit persze, és így egész nyáron zaklattam, hogy vegyen föl. És igazából még a tanévkezdés előtt sem volt bizonyos, hogy engem oda föl fognak venni, de én nekem meggyőződésem volt, hogy én oda fogok járni. Amikor már tag lettem a Budapesti Kamarába, akkor rengeteg üres járatom volt. Úgy értem, hogy voltam egy előadásba, és egy 4 órás próba alatt mondjuk kb. Nettó 1 órát voltam színpadon, de 3 órát meg vártam. Vártam arra, hogy valami történjen, és akkor gondolkodtam, hogy ez nem stimmel. Tehát, hogy azt, hogy én most főállásban várok, az nem oké. És akkor elkezdtem sertepertélni a színházba. Felmentem a fényesekhez, a hangosokhoz, a menedzsmenthez. Így nézegettem, hogy mit lehet itt csinálni, hogy egyáltalán ki mit csinál itt. Elszippantottam a tudást, tehát hogy így felszívtam magam vele. Na, de hogy úgy lettem rendező, hogy hagytam magam, hogy gondoljak nagyobbat magamról, mint hogy egy színész vagyok. És egy alárendelt szerepkörben vagyok egy produkción belül. Nem gondoltam arra, hogy az én vágyaimat másoknak kellene finanszírozniuk. Nem is tudtam arról, hogy ez lehetséges egyáltalán. És hát nemes egyszerűséggel elmentem az OTP-be, és felvettem egy személyi kölcsönt. Ez ennyire egyszerű. Na de ebben a pillanatban ugye elindult nem csak egy színházteremtői munka, hanem egy produceri munka is. Hiszen érdekelt voltam, hogy minél hamarabb vissza tudjam fizetni a hitelt, hogy aztán újabb produkciókat tudjak abból legyártani. Ami mondjuk egy ilyen közös pont volt a nagyanyámba és a szüleimbe, az a meló. Mit teszel egy nap? Milyen tiszták a disznók, mennyire jól lakottak az állatok, és mennyire fejlődő képesek a növények. Tehát ez a termeld meg, és dolgozz meg érte attitűd, meg szemlélet volt a meghatározó. És én ezt hoztam, mint értéket magammal a felnőtt életembe. Hogy így ne dumálj, mert attól nem lesz jól lakott a disznó, meg attól nem lesz gazosa, vagy kevésbé gazosa a kukorica. Csináld meg. Szerintem nagyon fontos, hogyha van egy népcsoport, akkor azt tudja kifejezni önmagát. Hogy azt a lelket, ami neked van, azt a vágyat, azt a viszonyrendszert, azt a döntéshozatali mechanizmus, azt tud kommunikálni mondjuk nem csak a többség számára, hanem a saját csoportot számára is. Akkor ott találkoznak drámai hősökkel, ami ugye a színháznak egy elég fontos része, hogy legyen dráma, legyen hős. Találkoznak ezek az emberek a hősöknek a történeteivel, a gyökerekkel, a viszonyokkal, a döntésekkel, a felelősségvállalási szintekkel, azzal, hogy bukik el például, mert hát a hősök elbuknak ilyenek. De nem ez az érdekes, hanem az, hogy abból hogy áll fel, ebből a bukásból. És ez a példamutató a számunkra nagyon, hogy milyen nyomot hagyunk a bukásunk után szűkebb, tágabb környezetünkbe. Ezek mind-mind nagyon, hát már az ókori görögöknél is átkozottul fontos volt, és hát milyen virágzó demokrácia lett mögötte. Képzeld el, hogyha ez olyan közösségeben, mint a cigányok, egyszer csak tudatosulna.
tudatosulna és internalizálhatóvá válna az itt és most aktivitásban lévő hős sikerének és bukásának a kérdése. 2015-től vagyunk kapcsolatban Európa 14 országában 17 cigányszínházi alkotócsoporttal és 7 egyéni alkotóval. És megismertük a munkáikat, mert elküldték nekünk, elemeztük azokat, és igazából rájöttünk arra, hogy valójában, ugye beszéltem az imént a görög drámákról, hogy tulajdonképpen a munkásságuk ezen alapszik, ahogy az összes színháznak az összes produkciója kb. Szóval nem nagyon van különbség, teljesen egyetemes munkájuk van, de ez a munka láthatatlan. Márpedig, ha láthatatlan, akkor nem tud példát mutatni. Azt akartuk, hogy ezeket az értékeket, ezeket ismerje meg ne csak a színházi szakma, hanem ne csak a többségi társadalmak, hanem a cigányok is egyaránt. Szóval, hogy jussunk hozzá ezekhez a javakhoz, ezekhez a szellemi javakhoz.